Megálltam, mintha lábam gyökeret vert volna. Soha se álmodtam ilyen szépséget. Soha se láttam, soha se hallottam, soha se olvastam ehhez hasonló tüneményt. Kúpok fénylő orommal, szőlőhegyek zölden ragyogva, erdők fekete foltjai, zöld mezők, aranyvetések, 100 falu, 1000 hegyi hajlék, csárdák, malmok, útszéli sorfák, patakok, magas bércek, fehér házak, korhadt és mégis fényes várromok. Szentgyörgynek és Badacsonynak komoly fensége, s az a Balaton, mintha rám nevetne. Van-e még így ragyogó foltja a kerek világnak? Nincs. A Balaton-felvidék földrajzi szempontból a Balaton északi partján, a Fűzfői-öböltől a Szentgyörgy-hegyig tart. Azonban tágabban véve ide értjük a Bakony déli nyúlványait, a teljes Tapolcai medencét, illetve a Keszthelyi-hegységet is. Egy csodálatos pannontájat a néhány 100 méter magas csúcsos és csonkakúp formájú tanúhegyek, a szőlővel borított domboldalak, völgyek, medencék és természetesen a Balaton tükre határozzák meg. A Balaton felvidék a természet, a táj és az ember szinte tökéletes harmóniája. A lankás hegyoldalak és szelíd dombok, művelt szőlők, a tájba simuló falvak, templomok, lakóépületek, présházak, kis hegyi kápolnák egyedivé, mással össze nem téveszthetővé varázsolják vidéket. Azonban nem volt mindig ez a táj ilyen békés. A középkor ágyúdörejes évszázadainak néma, de talán legtöbbet látott tanúi a Balaton fölött örködő várak, filmünk főszereplői. Így ír róluk a Balaton című versében Berzsenyi Dániel. Jer, nézd a Balatont, mikor a nap reggeli lángja tükrözetén reszket, s mikor a holdfénye alatt ég. Nézd a kék hegyeket, mint állnak sorba körülte, melyeken a nektár csorog és az örömdala harsog. Itt meredek sziklák tetején a sok régi erős vár omladozó falain lebeg, a múlt hajdani képe. A Balaton környékén már az őskorban hoztak létre földvárakat és sáncokat, amelyek legszebb példája a tihanyi óvár, illetve római kori erődítményeket is találunk, mint a fenékpusztai Valkum. Azonban a védhelyek várak építésének, majd megerősítésének nagy periódusai, a tatárjárást követő korszak, valamint a 3 részre szakadt ország ideje, a 16.-17. század. A mongol tatárhadak elvonulását követően 4. Béla király, félve a pusztító seregek visszatértétől, a nép számára menedékül szolgáló várak építését rendelte el. Mivel a barbár népek és a tatárok vadsága országomat majdnem egészen elpusztították, attól félek, hogy az ország végső veszedelemre jut, s óhajom, hogy a megmaradt nép, mely isteni rendelés szerint uralmam alatt áll, gondoskodásom révén épségben megmaradjon. Miért is országom báróinak tanácsára elrendelem, hogy a koronám alá tartozó alkalmas helyeken mindenféle erősségek és várak épüljenek. Érdemes említést tenni az erődítmények anyagát alkotó kőzetekről is. A középkori várépítészet szinte kizárólag helyi kőből dolgozott. A szükséges nagy tömegű anyagot értelmetlen is lett volna távolabbról hozni. Így a falakat krétamészkőből húzták fel Sümegen, triászmészkőből Zádorvárnál és Vázsonyban, dolomitból Reziben. Természetesen a tanúhegyeken található erősségeknél, így Szigligeten, Hegyesden, Csobáncon, Tátikán bazaltból építkeztek. A Balaton felvidék középkori várai közül legkorábban 1242 és 48 között a Zala-szántó felett található Tátika alsóvár épült fel, természetesen a helyben található bazaltból. A Tátika nembéli Tádé építtette, majd egyszerűen magáról el is nevezte. Tádé nemesúr a környéken szinte mindenkivel harcban állt.
Így megtámadta Zlaudus veszprémi püspök Szántó nevű birtokát és Erek falut, ahol annak udvarháza állt. Emiatt a püspök Tádé ellen pert indított, melynek végén neki ítélték Tátika alsóvárat. Ennek megerősítése után kezdtek a felsővár építésébe, amely 1257-re készült el. Zlaudus nem sokkal később itt is halt meg, de végrendeletében az erődítményt a veszprémi püspökségre hagyta. A vár közel 80 évig volt egyházi birtok, majd 1341-ben egy csere folytán királyi tulajdon lett. Károly Róbert III a Káli-medencében fekvő falut adott érte. A 14. század végén és a 15. század elején még többször cserélt gazdát Tátika. Hol a királyé, hol a nádoré, hol más főuraké. Néha elzálogosítják, később megváltják. Hosszabb ideig az 1400-as évek kezdetétől a Gersei Pető családé. A 16. században Tátika már meglehetősen korszerűtlen várnak számított. Katonai jelentősége nemigen volt. 1589-ben török csapatok kifosztották, majd felgyújtották. 1703-ban a labancok egy hadgyakorlata során felrobbantották, így amikor a 18. század közepén a Festeticsek birtokába került, már csak pusztuló rom. Rezi középkori várát, amely valószínűleg őskori földvárra épült, a Pécs nemzetség marcalága építette a 13. század végén, majd néhány évtizeden belül királyi tulajdonba került. Az biztos, hogy Károly Róbert idején már az uralkodó birtoka. Nagy Lajos országlásának utolsó éveiben több várat, illetve várbirtokot eladományozott. Így került Rezi is 1378-ban Lackfi István nádor fennhatósága alá. Nem sokat volt azonban a vára a nádor birtokában. Luxemburgi Zsigmond Lackfit megfosztotta méltóságától, vagyonát elkobozták, így Rezi 1397-ben ismét királyi birtok lett. 1401-ben a várat a váradi püspöknek adományozza Zsigmond, de a püspök halálával 20 év múlva az újból az udvar tulajdona. Nem sokkal később a király az erődítményt 10 000 aranyforintért a zágrábi püspöknek zálogosította el, de annak Rezi várnagya ellen sok panasz merült fel. Zaklatta az alaszántói királyi polgárokat, sőt, azok disznait le is ölette. Ezért Zsigmond 1423-ban elkobozta a várat, és a Gersei Pető családnak adományozta. Az ő birtokukban maradt a 16. század végi teljes pusztulásáig. Juhász Ferenc Rezi bordal című verse hűen adja vissza a vár középkori hangulatát. Nézd a Rezi-hegy üstökét, zöld bozontját nyomja az ég, rengő erdeit. Ott ül esőboron állt a fején szikla koronája, gőzoszlopok tömődnek a dús fellegekig. Paták kongatták a sziklát, társzekerek vasabroncsát nyögte a fahíd. A tornyokban őrök álltak, hars kakasként kiabáltak, s döngött tuloktól, bivajtól a felvonó híd. Testőrök, lányok, szakácsok, íjászok, fürge lovászok sürgése volt vég. Az udvaron szolgahemzseg, hangyamódra cipekednek, tömik a barbár szakállú várúr vermeit. Az erdőben vadfutása, sárga ebek csaholása, kürt búgott, őzrít. Urak, vitézek, vadászok, szűzperzselő tobzódások helyét fölverte a gaz, ki veresen virít.
hagyomány szerint már Koppány idején állt erődítmény a Sümegi Várhegyen, amely a hiedelmekkel ellentétben nem vulkáni bazaltkúp, hanem mészkőből álló sasbérc. A hegy anyagát is adó kőzetből rakott vár építésének idejére és módjára vonatkozóan többféle elképzelés él. Az egyik szerint a templárius lovagok 1210 körül tették le a mai erőd alapjait. Mások szerint a tatárjárás után a Kaplony nemzetségbeli Zlaudusz veszprémi püspök építette meg a vár magját. Egy harmadik forrás pedig arról tanúskodik, hogy a várat Szécsi Pál püspök idején a 13. század második felében emelték. Első írásos említése 1292-ben történt, nem sokkal azelőtt, hogy az utolsó Árpád-házi király harmadik András eladta a várat a veszprémi püspöknek. A vár kiépítése valójában a 15. század közepén kezdődött meg. Ekkor készültek a külső és belső kaputornyok, a kettő közötti várfal, valamint ekkor került Vetési Albert püspök címerköve is a vár kapuja fölé. Elkészült az alsóvár feletti sziklaperemen az emeletes palota, valamint a gótikus kápolna, amelyet a 15. század végén Vitéz János püspök építtetett tovább. A török először 1544-ben foglalta el, de rövid idő múlva felszabadult. Veszprém várának elfoglalásától 1552-től 200 éven át Sümeg volt a püspökség székhelye, így az ostrom során megsérült vár újjáépítését az egyház kezdte meg. Belső falakat és bástyát emeltek, megerősítették a palotát és a fellegvárat. 8 évnyi építkezés után azonban 1562-ben egy villámcsapás miatt elpusztult a vár tetőszerkezete. Ebből az időből maradt fent Turkó olasz hadmérnök felmérése, amely pontosan mutatja a vár akkori állapotát. 1664-ben a visszavonuló török sereg megostromolta a várost, elfoglalta és felgyújtotta. Ekkor a vár is kigyulladt. A várat azonban hamar helyreállították, a várost is gyorsan újjáépítették, így néhány év múlva már ismét itt tarthatták a megyegyűléseket. A Rákóczi szabadságharc során önként hódolt meg a vár őrsége, amely a Dunántúli kurucok fontos utánpótlási helye lett. De 1709-ben a császári csapatok visszafoglalták. Lerombolása a hagyományos labanc recept szerint történt. 1713-ban hadgyakorlat ürügyén felgyújtották és használhatatlanná tették. Így a tető nélküli falak, majd az egész vár pusztulásnak indult. 1989-ben kezdődött megújulásáról Pap Imre várnagy beszél. Amikor kézbe vettük a várat, akkor derékig ért a fű, és ilyen ösvényeken lehetett közlekedni a turistáknak, és az elhagyott, beomlott helységeket pedig WC-nek használták. Az első lépésünk ez a takarítás, rendcsinálás volt, utána a kövesbástya, ami mögöttem látható, a kövesbástyának a tetejét a szél elvitte, és letette a vároldalba. Ez volt az első nagy beruházásunk, amihez még kaptunk állami támogatást, és ezt a tetőszerkezetet állítottuk először helyre. A második a kápolna tetőszerkezete volt, a harmadik az öregtorony tetejének a cseréje és a tetőszerkezet cseréje és a cserépfedés, azelőtt palafedés volt rajta. Aztán minden évben vagy 2 évente egy-egy új tornyot, egy-egy új tetőt újítottunk föl. Természetesen a falakat konzerválni kellett, hiszen minden évben a fagy óriási problémát okoz. Ahol nincsenek lefedve a várfalak, és belefolyik a víz, beleszivárog télen, az ott szétfagy, és utána tavasszal, amikor kienged, akkor elkezd omlani.
A családunk szent esküdt arra, hogy az elkövetkezendő 15-20 évben a sümegi várat a 17. századi eredeti állapotába felújítja, amikor a Veszprémet elfoglalta a török, és a veszprémi püspök ide költözött a sümegi várba. Keszthelyen a főtéren található a szűkebb, de a tágabb Balaton környék egyik legpompásabb 14. századi eredetű gótikus építménye, a keszthelyi Ferences templom és az egykori kolostor. Ezt az épületegyüttest a 16-17. századi török-magyar végvári háborúk időszakában végvárra alakították, és falai között végvári lovasság és gyalogság állomásozott. A pontos építési idejét ugyan nem tudjuk, de az 1550-es évek elején már elkészült ez a keszthelyi erődítmény, ami tulajdonképpen egy kolostor erőd volt. Vár kialakítása és létrehozása összefügg a város földesúri családjának nevével, mely família nem más, mint a Gersei Pető család. Gersei Pető János, illetőleg Keglevics Péter végvári tisztek az elsők, akiket név szerint ismerünk a vár hadikrónikájának legelső lapjairól. A vár tulajdonképpen a ferences kolostor megerődítésével jött létre. A keszthelyi végvár nagyobb szabású átépítést ért meg a 17. század középső harmadában, amikor még egy külső palánkövvel erődítették, és ebbe a külső palánkövbe belefoglalták a korabeli város területét is. Így Keszthely megerődített mezővárosként volt része annak az erődítményrendszernek, amelynek a magját maga Keszthely végvára alkotta. A vár hadikrónikája a 18. század elején fejeződött be, amikor a béke beköszöntével a várak fölöslegessé váltak. A haditanács 1702-ben Bécsben olyan határozatot hozott, mely szerint ezeket a várakat el kell pusztítani. Balatonba benyúló Szigligetet a tatárjárás után 4. Béla a pannonhalmi főapátnak ajándékozta, hogy ott várat emeljenek. A terület a magas vízállás miatt félsziget jellegével és számos magaslatával igen alkalmasnak mutatkozott erődítmény építésére, amelyhez helyben állt rendelkezésre a jó minőségű bazalt. A vár első építési üteme 2 év alatt 1262-re befejeződött. Ám ekkor a király elcserélte 3 falura, így újból uralkodói birtok lett. A 14. század közepén Nagy Lajos adományozza el, majd 1526-ban lesz kisebb megszakításokkal évszázadokra a Tóti lengyel család birtoka. 1 év múlva azonban első Ferdinánd elkobozza és Török Bálintnak adja Szigligetet, mivel a tóti lengyelek a 2 király viszályában Szapolyai Jánost pártolják. Amikor 1541-ben a törökök elfoglalják Budát, és Török Bálintot is fogságra vetik, a tóti lengyel család újra birtokához jut. Ekkortól a nagyhírű vitéz Palonai Magyar Bálint lesz Szigliget kapitánya, aki a várra érő török támadásokat sikerrel veri vissza. Ebben az időben járt Szigligeten Turkó itáliai hadmérnök, akinek felméréséből pontosan ismerjük a vár akkori alaprajzát, valamint távlati képét. A 17. század elején Bethlen Gábor dunántúli hadjárata idején a balatoni várak zöme, így Szigliget is a király ellenében a fejedelem oldalára állt. A 16.-17. században a várat és a falut több török támadás éri, és bár a nép ezeket alaposan megsínylette, az erődítményt elfoglalni soha nem tudták. A szigligeti vár enyészetének első lépését a 17. század második felében bekövetkezett tűzvész jelentette.
Az erődítmény pusztulását azonban nem csak az első Lipót által kiadott, a balatoni végvárak lerombolására adott parancs, hanem a gazdátlanság is okozta az 1700-as évek során. Szigliget letűnt idejére, így emlékszik Kisfaludy Sándor. Siralmasan kong a harang Szigliget vártornyában, hogy kihúzza, szívből húzza, érezhető hangjában. A 19. és 20. században aztán gyakran cserélt gazdát az akkor már igen romos erődítmény, amelynek 1991-ben indult ásatását és restaurálását korábban a Váralapítvány végezte, napjainkban pedig az önkormányzat irányítja. A szigligeti vár megújulása a szó legnemesebb értelmében igazi sikertörténet. Nyaranta a várban a Palonai Magyar Bálint Hagyományőrző Egyesület tart lovagi tornát. Lássunk ebből egy kis ízelítőt. Szinte a szigligeti strand fölé magasodik egy egészen kis domb, a Királyné szoknyája, vagy másik nevén az Óvár, amelynek szépségét Vészi Endre Királyné szoknyája című versében örökítette meg. Ennek a szép kerek dombnak nincs juhásza, nincs nyája, úgy beszél a nép felőle, Királyné szoknyája. Olyan szoknya ez a szoknya, meg annyi redője, csupa szőlő, csecsemőnek bölcsője, bölcsője. A király már a pokolban, Isten tudja merre, hol van. S az a ragyogó királyné, már az is csak tűnő árnyék. De a szoknya, mit a nép dalolva nevez kép, napkeltétől mind napestig el nem feslik. A vulkáni kúp tetején található romok eredetére régóta keresik a választ, de megbízható magyarázat eddig még nem született. Egyesek szerint római őrtorony maradványa. Más források azt valószínűsítik, hogy a királyné szoknyája a 13. században Atyúzbán birtoka volt, és már ő is épített a hegytetőn várat. Az erődítmény alaprajza alapján azonban egészen biztos, hogy a Balaton felől érkező támadás, illetve a tavi átkelés ellenőrzésére építették. Hadi funkciójára nézve további bizonyíték, hogy egy 1566-ban készített hadtérkép a Várhegyen épült vár mellett egy másik, a Balatonhoz közelebb eső erődítményt is jelöl. A vár fontos szerephez juthatott a török harcok idején, amire Tóti Lengyel Gáspár szigligeti várkapitány leveléből következtethetünk. Az egész Balaton felvidék innensőfele várbeliek, falusiak sok kárt szenvedtek a török sajkásoktól. Ezért én saját költségemen hozattam sajkát a szigligeti várhoz, s attól fogva nem is volt annyi kegyetlensége a töröknek. Most helyet akarnék csináltatni egy néhány száz emberre való hajónak, ezért rendeljenek ki 400-500 embert a sajka útjának kimetszésére. Az azután való kastélkát saját költségemen is megcsináltatom hazánk oltalmára. Valószínűsíthető, hogy e kastélka lehetett az Óvár. Pusztulása pedig vélhetően egybeesik a szigligeti vár 1702-es lerombolásával. Köveit présházak, pincék építéséhez hordták el. Garai János, a Balaton. Részlet. Úszik hajón feletted, vitorlám fellabog, keblen feszül örömtől, szívem ver és dobog. Egy új világban állok, magas hullámidon, hazámnak tó királya, tündéri Balaton. Mint gondolat repülök vizet hullámain, Veszprém, Somogy, Zalának merengett partjain.
Köszönnek, és köszöntöm e szép hegyek sorát. A várromokkal ékes csobáncot,